Jó estét kívánok, üdvözlök mindenkit! Kun László Zsolt volnék, és ma este egy különleges alkalmunk van, és nagyon-nagyon röviden az a megtiszteltetés ért engem, hogy bemutathatok egy hölgyet, aki tevékenysége alatt több mint 5000 embernek volt pozitív hatással az egészségére, kimondott célja és küldetése a gyermekeknek az megóvása, ET-vizsgás természetgyógyász, és nagyon-nagyon sok szakmai cím, díj és végzettség tulajdonosa, úgyhogy nem is szaporítanám a szót, hiszen tényleg a mai estének a célja, hogy hatékony, gyors, biztonságos és korszerű megoldásokat ismerjenek meg a kedves hallgatók. Fogadják sok szeretettel Császi Edit természetgyógyászt. Edit, adom neked a szerepkört, és kérlek, jelentkezz be, tiéd a szó. Szia, Edit! Sziasztok! Szép jó estét, remélem már lehet engem hallani. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit ezen a különleges őszi estén. Ugye egy különleges este, egy különleges évszak, hiszen minden év, minden őszén azért elgondolkodunk, hogy ugye hogyan tudjuk mi segíteni a gyermekeinket abban, hogy egészségesen ugye menjenek át ezen az őszi-téli időszakon. No, én itt közben igyekszem megosztani a képernyőmet. Egy pillanat. Egy kis türelmet kérek, és remélhetőleg mindjárt látja mindenki. Sikerült? Látszik a képernyő? Igen, látható. Jó, rendben. Jó, tehát ennek az előadásnak a címe az, hogy hogyan készítsük fel a gyermekeink immunrendszerét a változásokra. Tehát a változások azok úgy tűnik, hogy igen, állandóak ebben az esztendőben. Mi az, amit mi szülők tehetünk? Mi az, amit tehet a család? No, hát én itt az első szlájdra összeszedtem néhány gondolatot, hogy hogyan is kell gyermekeinket ápolni, gondozni, segíteni általában, és különösen ebben az időszakban. De nagyon fontos a fizikai és a lelki-emocionális gondozás is a gyermekeknél. A fizikai alatt egy néhány gondolatot itt összeszedtem, mint például a helyes napirend kialakítása bármilyen életkorú gyermeknél is rendkívül fontos. Értékes, vitális étkezés. Tehát fontos, hogy talán nem elég annyit mondani, hogy helyesen táplálni a gyerekeket, mert ma már nagyon sokféle elmélet van, nagyon sokféle újabb és újabb lehetőségünk kínálkozik arra, hogy most milyen szakember hogy gondolja, ki hogy látja. A lényeg az, hogy egészséges alatt azt értjük, hogy mentes a színezéktől, a tartósítószertől, mindenféle különleges, nem természetes eljárásoktól. Tehát igyekezzünk olyan ételeket adni, ami él. Tehát ami lehetőség szerint zöldségeket tartalmaz, gyümölcsöket tartalmaz. Azok, amennyire mi tudjuk ezt ellenőrizni, azok legyenek vegyszermentesek, azok legyenek biológiai gazdálkodásból, vagy egész egyszerűen a nagymamától, hogyha lehet, vagy a saját kertünkből. És ugyanígy a többi összetevőre is nézve, tehát a húsra, a szénhidrátokra, bármire, igyekezzünk a lehető legegészségesebbet választani a gyermekeink részére. Fontos ugye a napirendben a többszöri étkezés. Gyermekek életkorától függően, ugye ezt mindenki tudja, hogy hányszor kell ezt, mindig alaposan odafigyelve. Egyetlen egy dolgot emelnék ki, ugye a gyümölcsökre kiválóan szükség van. Azonban nem mindenki tudja, hogy gyümölcsöt nem helyes együtt tenni más típusú ennivalóval, ugyanis a gyümölcsök kb. 20 perc alatt megemésztődnek a gyomorban, és minden más valószínűleg ettől
több időt igényel. Tehát, ha a gyümölcsöt összeeszem bármivel, hússal, fehérjével, bármivel, akkor mi történik? A gyümölcs megemésztődik a gyomorban sokkal hamarabb, az a másik összetevő sokkal később, és a kettő együttlétéből sajnos alkohol szabadul fel, hiszen a gyümölcs ott a melegben szefre lesz. Jó, ezt talán sokan nem gondolják így át. Tehát nagyon helyes, és kell, hogy gyümölcsöt tegyünk, de ezt mindig tegyük az étkezésektől távoli időpontra. No, nagyon fontos itt, hogy tiszta tereket teremtsünk a gyermekeinknek, hiszen akárhová is megyünk, már az elektroszmog ott van, hiszen számítógépeink vannak, mobiltelefonjaink vannak, és így tovább, és így tovább. Tehát próbáljunk olyan teret teremteni, ahol ettől lehetőleg, hát amennyire megtehetjük, tisztán tartsuk ezt a teret, ahol a mi gyermekeink az életük nagy részét töltik. A napi testmozgás is igen fontos, ez kicsiknél elég automatikus, nagyobbaknál viszont nekünk szülőknek kell odafigyelni, hogy legyen edzés, legyen meg a napi rendszeres testmozgás, és a friss levegő a gyermekeknek az oxigén miatt. A megfelelő öltözködés is egy elég sarkalatos pont. Hogyha kimegyünk az utcára és elkezdünk sétálni, akkor mindjárt néha szerintem másoknak is föltűnik, hogy bizony vannak gyerekek, akik egyáltalán nem megfelelően vannak fölöltözve. És hát erre oda kell figyelnünk, mert ez az egyik faktora lehet egy ilyen őszi időjárásban, mint például a mai is volt, ami mindjárt problémát okozhat az egészség szempontjából. A rendszeres tanulás és a rendszeres tanítás is, amit én ide tettem, mert egy gyermek fejlődéséhez mindenképpen kell az, hogy folyamatosan és rendszeresen tanítva legyen, hogy rendszeresen és folyamatosan tanuljon, nyilván életkori sajátosságainak megfelelően. A napi tisztálkodás, most ez is úgy tűnik, hogy automatikus és egyértelmű, mégis bizonyos dolgokra nagyon oda kell figyelni, ilyen például a megfelelő minőségű tisztálkodási szerek használata a napi tisztálkodásnál. Tehát, hogy itt is ez bizonyosan legyen adalékanyagmentes, vegyszermentes. A másik oldalra, tehát a lelki és emocionális gondozást írtam, hát talán ez mindennél fontosabb. A szeretet a legfontosabb egy gyermeknek. Én azt gondolom, hogy az immunrendszert a legjobban a szeretet támogatja. Mindenen túl. No, hát az érintés, az ölelés, a szemkontaktus, ezek olyan dolgok, ami ha nincs meg, akkor egy gyermek nem tud egészségesen felnőni. Mindenképp szükségünk van nekünk felnőtteknek is simogatásra, ölelésekre, babusgatásra, de egy kisgyermeknek fokozottan, és ezzel mi szülők ugye igazán könnyedén tehetünk, és napi kontaktusban vagyunk velük. A játék a gyerekek alapvető eleme. A játék az mindig jelen van egy gyermek életében, és az a helyes, hogyha jelen is van. Tehát gondoskodjunk arról, hogy ez legyen a nap, minden nap része. A pozitív kommunikáció az is ide került, mert még ma is, bár ma már azért ritkábban, de látni azokat a szülőket, akik a gyerekeket folyamatosan fegyelmezik. Folyton rászól, folyton tilt. Én nem gondolom, hogy ez kimondottan előre viszi egy gyermek fejlődését. A pozitív kommunikáció az igenis abban a dicséret van, abban az elismerés van. Ekkor a gyermek jobban fejlődik, bátrabb lesz, és önállóbb lesz. Megmutatja aktívabban az ő saját gondolatait, hiszen tudja, hogy benne bíznak. És ez szerintem jobban előre viszi a gyermeket, és egyébként erősíti is őt. Ide értem még az éneket, a zenét, a dallamot, a ritmust. Most nem egyszerűen azért, mert nyilván Kodály Zoltán óta tudjuk, hogy a gyermekek zenei nevelése mennyire fontos ahhoz, hogy egy kiváló harmonikus felnőtté váljon. Itt nem csak erről van szó, hanem magáról, a ritmusról és a dallamról. Ahhoz, hogy majd jól tudjon ő például írni, olvasni, hogy bizonyos kognitív funkciók kiválóan működjenek, ahhoz kell a ritmus, kell a dallam, kell a minta. Tehát, hogy ő fölismerje, hogy ez most ugyanaz a dallam, ez most ugyanaz a ritmus, ez nagyon fontos a későbbi fejlődés folyamán.
A mese. A mese az ugye minden nap kell az esti mese, és nagyon sok szülő, hát szinte mindenki ezt meg is adja a gyermekének. De nem mindegy, hogy leültetem a tévé elé, és azt mondom, persze nézd meg századjára a kedvenc mesédet, vagy én mesélek. A gyermeknek teljesen más az, hogyha ő képzeli el az általunk elmondott mesék szereplőit és szituációit, sokkal inkább fejleszt az, mintha készen kapja, mondjuk már egy film formájában. És hogyha a szülő mesél, az mindig értékesebb és édesebb, és nagyobb biztonságot ad a gyermeknek, mintha valahonnan hallja, legyen az egy felvétel, vagy legyen az egy levetített mese. A közös tevékenységek a másik, ami szerintem egy családot abszolút összetart. Itt nem feltétlenül a nagy programokra gondolok, ez lehet ételkészítés, takarítás, bármi, amit egyébként is minden nap végzünk. A lényeg, hogy közösen végezzük, pozitívan, jókedvűen, vidáman, és hogy mi magunk szülők mutassunk ebben példát. Talán a nevelésnek az egyik legfontosabb és legegyszerűbb módja, hogyha mi szülők úgy viselkedünk, ahogy szeretnénk, hogy majd a gyerekeink is később viselkedjenek. Ebben nincsen semmi ilyen megerőltető, hiszen olyanok vagyunk, amilyenek, és ezt a példát adjuk, aztán ő majd eldönti, hogy ezt szeretné követni, vagy sem, azonban a jó példa azért az alapvetően pozitív hatásokat szokott hozni. Nos, itt van tehát ez az ősz, és hát nem tudjuk kikerülni ezt a vírushelyzetet. Akárhová is megyünk, akárhová lépünk, akármilyen média csatornát kapcsolunk be, mindenhol jönnek ugye folyamatosan a hírek, és hát nem szűnnek. Nos, mit tehetünk mi szülők, hogy fölkészítsük erre a gyermekeinket? Alapvetően baktériumok, vírusok, gombák, kórokozók, azok mióta csak emlékszünk, mindig voltak, mindig lesznek, és ott velünk élnek. Hiszen vannak jó bélflórában, vagy a jó baktériumok is vannak a mi bélflóránkban, és hát élnek velünk vírusok, gombák, stb. Mégsem okoz ez alapvetően problémát. Tehát fölkelek, jókedvű vagyok, egészséges vagyok, tevékeny vagyok, és itt tele vagyok így nagyon jó ilyen lendülettel, hogy most kezdődik a nap, és akkor mi mindent fogok ma megcsinálni. És nem gondolok arra, hogy tulajdonképpen egészen biztos, hogy van bennem herpeszvírus, és ki tudja mi minden más, mert nem kell attól tartanom, hogy csak azért, mert van bennem, most teret nyer, és én csak ugyan meg kell, hogy éljem ezt a herpeszvírus például a mai napon, vagy bármi más. Tehát önmagában az, hogy egy olyan környezetben élünk, ahol azért sokkal nagyobb az esély, hogy egy vírussal szembe találkozunk, ezzel a bizonyos vírussal szembe találkozunk, ez önmagában azt hiszem, hogy nem kell, hogy bennünk félelmet keltsen, és nem kell, hogy különösebb problémát okozzon. Természetesen minden óvintézkedésbe kell tartanunk, és meg kell tartanunk, hogy óvjuk és védjük a gyermekeinket és önmagunkat is, hiszen mi gondozzuk a gyermekeinket, és ez nagyon helyes is megtenni. Mindössze ezzel azt akartam mondani, hogy mivel a baktériumok, vírusok, a gombák egyébként velünk élnek, önmagában ettől, hogy most egy ilyen helyzetben vagyunk, nem kell félnünk. Azonban oda kell figyelnünk jó néhány dologra, és alaposabban, körültekintőbben kell elbánni, így a napi tevékenységek során, ami egyáltalán szembe jön velünk, tehát így a feladatainkkal. Nos, az emberi test egyébként csodálatos. Ugye tudjuk, hogy több mint 50 billió sejt van bennünk, és ezek mind harmóniában élnek. Ha úgy tetszik, akkor van egy folyamatos kommunikáció, hiszen mindig történik valami belül. És ez mégis így, az egész egy működőképes csoda. No, akkor mégis miért lesz beteg az a szervezet? Mi okozza? Hiszen megbeszéltük, hogy vannak is baktériumok, meg vírusok is, meg mi egyéb más bennünk is. Mi váltja ki mégis pont azt, hogy én azt érezzem, de ma nem vagyok jól, ma itt fáj, ma ott fáj, és jönnek a tünetek. Vajon miért? No hát ugye itt a 21. században aligha kerülhetjük ki a stresszt. A stresszt az szerintem ma az én tapasztalataim alapján egy igen fontos tényező. Tehát aki napról napra éli a stresszt, és időnként aktívabban is, az bizony nagyobb lehetőséget ad egy betegség megmutatkozásának, mert a stressz igenis nagyon leviszi az immunrendszert.
No, ilyen még a nem megfelelő táplálkozás, amiről ugye az előbb egy néhány szót említettem is, tehát nagyon fontos a rendszeressége is a táplálkozásnak, a minősége is, és nagyon fontos a megfelelő minőségű és mennyiségű folyadékbevitele, ez a kicsiknél is, az egészen pici és a nagyobb gyermekeknél is. Hogyha nincsen elég víz, akkor bizony sok probléma lehet, akár figyelemzavar, és még nagyon sok, ugye akár az emésztési folyamatok is megváltoztatnak, meglassulhatnak, tehát hosszú távon is hozhat problémát, de az egy napon belül is okozhat kimondott eltéréseket. Tehát én szeretném, hogyha kimondottan, hangsúlyozottan odafigyelnénk arra, hogy a gyermekeink elég vizet és elég mennyiségű és minőségű vizet kapjanak. A kialvatlanság és a fáradtság. Ugye látjuk, hogy ma a gyerekek azért alapvetően nagyon aktívak. Tehát van bennük egy olyan jó kis mennyiségű energia, tehát este nem könnyű őket ágyba csalogatni, és még ott aztán rávenni őket, hogy itt a pillanat, hogy el kell aludni. Ugyanakkor reggel, meg ugye megvan a napi ritmus, amikor kelni kell. Tehát én igazán szeretnék abban segítséget adni, hogy lássuk azt, hogy egy gyermeknek nagyon fontos, hogy kialudja magát, nyilván felnőtteknek is, de oda kell, hogy figyeljünk, hogy meglegyen, ha még abban az életkorban van a délutáni alvása is, a megfelelő idő, és az éjszakai alvás is. Na most itt tehát nem csak arról van szó, hogy időben lefektessük, hanem arról is van szó, hogy ugye minőségi legyen az alvás, tehát szellőztessük ki előtte a kis szobáját, legyen tehát tiszta a tér, olyan értelemben, hogy ne legyen ott bent tévé, számítógép és egyéb sugárzó eszköz. Mi az, ami még a gyermek immunrendszerét befolyásolja negatívan? Például a félelem. Na most alapvetően könnyedén azt gondoljuk, jaj, hát mitől félne már gyerek, van neki egy nagyon jó kis családja, a szülei, akik gondoskodnak róla, stb. Nagyon sok minden történhet egy gyermekkel, amit mi szülők, még ha ugye igyekszünk minél több időt is velük tölteni, nem bírunk észrevenni. És ehhez elég akár egy mese is. Tehát sajnos vannak olyan mesefilmek, amit gyanútlanul engedő megnézni neki, amiben olyan agresszió van, ami benne félelmet válthat ki. És egyébként bárhol máshol is megjelenhetnek olyan képek, ami számukra félelmetesek, ezért is fontos sokat beszélni, sok időt tölteni, egy aktív kommunikációban lenni a gyermekkel, mert akkor ezeket elmondja nekünk, és már ezáltal is meg tudjuk oldani, fel tudjuk oldani ezeket a félelmeket. A fájdalom is ilyen. Egy gyermek úgy nő föl, hogy elesik, föl kell, megüti magát, stb. Ezzel nincsen semmi gond. Azonban van ennek egy normál értéke, amivel minden nap működünk, és van attól nagyobb. Tehát igencsak figyelni kell, ha a gyermek fájdalomra panaszkodik, hogy annak vajon mi lehet a hátterében. A kétségbeesés. Ha egy szülő eltűnik hirtelen, és a gyermek nem tudja, hogy ő hova lett egy idegen környezetben, ő bizony kétségbeesik. Ez is egy olyan tényező, ami egyszerűen és nagyon gyorsan leviheti az immunrendszert. Természetesen mi szülők figyelünk erre, de hogy talán mi nem gondoljuk át, hogy egy gyermeknek az, hogy egy pillanatig nem látja a szülőt, egy olyan erős kétségbeesést válthat ki. Az immunrendszer aktivitása tehát egy igen komoly odafigyelést igénylő valami, hogyha általában egy család úgy működik, ahogy az mondjuk nagy átlagban működni szokott. Tehát igenis ott van a két szülő, és ha csak az egyik, azzal sincsen semmi baj. Lényeg az, hogy legyenek a szerepek tisztázva, ha a gyermek biztonságban érzi magát, szeretetben érzi magát, érzi, hogy róla gondoskodnak, és az előfelsoroltak alapvetően összhangban működnek, akkor az ő immunrendszere normál esetben erős is. No. Ami nekem elsősorban így eszembe jutott, és hát mint gyakorló szülő nyilván meg is vannak ehhez a tapasztalataim, hogy mi az, amit ma egyszerűen így ebben a korban igen, könnyedén elérhetően tudok én adni a gyermekemnek, ez például a CBD olaj. Ugye, ha gyerekekről van szó, akkor széles spektrumú THC-mentes olajat szoktunk ajánlani, és hogy miért? Na hát először is bárki kinyit bármilyen médiát, bármit, hallgassunk egy rádiót, nézzünk tévét, akár nézzünk reklámokat, újságot nyissunk ki, akár honnan is
jön az információ, mindenhonnan jön már, ugye a kender, mindenhonnan jön már a CBD. Most miért? Mi ez a robbanás? Hogy most egyszeriben ide került? No, hát nézzünk ennek egy picit utána. Tehát ugye a kender, mint növény, nagyon-nagyon sok éve, 5000 éve már ismeretes, és nagyon széles körűen használták, de az egészségben gyakorlatilag mindig is használták. Az egészség megőrzés, vagy az egészség visszaállítás céljából. Maga a CBD, ugye a cannabidiol, ez a rövidítés a CBD-re vonatkozik, a kender növényben található meg, leginkább a virágzatában. Ez egy aktív összetevő, egy fitokannabinoid. Ez a természetben ugye egyébként is előforduló molekula, nem csak a kenderben, más növényekben is megtalálható, azonban az igaz, hogy legeslegnagyobb mennyiségben a kender növényben, és hát ott is, ahogyan az előbb említettem, a virágzatban található. A THC-hoz egyébként hasonlóan a CBD is a növény virágzatában termelődik. Ezt azért hangsúlyozom ilyen erősen, mert ugye nagyon sokféle terméket lehet kapni, amire ráírják, hogy ugye CBD-t tartalmaz, és valóban ez így is van, mert ha ráírják, akkor mi el is hiszük, hogy igen, ebben CBD van. De vajon honnan vonták ki azt a CBD-t? Honnan? No, tehát ugye a CBD növényben több helyen is található maga a CBD, de az igazán koncentrált, amire nekünk ugye szükségünk van, az a virágzatban. Tehát ha ilyen terméket kíván valaki vásárolni, akkor szerintem kérje ki szakember tanácsát, és győződjön meg róla, hogy a legjobb minőség lesz az, amit végül is megvesz a gyermekének. No, a tudomány jelenleg több mint 100 féle kannabinoid létezését tartja számon, a CBD és a THC talán a legismertebbek. A CBD az tulajdonképpen elismert, mindenki használhatja, nagyon sok mindenre alkalmas, és nagyon sok mindenre javasoljuk, és erről majd mindjárt egy picit bővebben, azonban a THC-vel van itt egy kis gondolkodás. No hát, mi is az, ami megállít bennünket, ha azt halljuk, hogy THC? Mit tudunk róla alapvetően? Azt tudjuk, ugye, hogy ezt az úgynevezett betépést vagy bódulatot okozza. Természetesen, ha gyerekeinkről van szó, alapvetően mit mondunk? Hát gyereknek ilyet soha. Na most azt tudni kell, hogy ez nagyon jól szabályozott Európában, és tulajdonképpen már a világon mindenhol, 0,2-0,3% alatti lehet csak is egy gyógyászati termékben a THC tartalom, tehát nincsen sem olyan termékforgalomban, mert hiszen nem lehet, aminek olyan magas lenne a THC tartalma, hogy bódulatot okozhatna. Ezzel együtt azonban a gyerekeknek alapvetően THC-mentest javaslunk. Bizonyos betegségekben, komoly eltérések és korképek esetén gyerekeknek is szoktunk ajánlani olyat, ami a teljes spektrum, tehát ami THC-t is tartalmaz, azonban ezek egy külön előadást igényelnének, hogy ezekről beszéljünk. No, a kender maga tehát miért lett olyan fontos újra nekünk? Van bennünk egy endokannabinoid rendszer, amit 1992-ben fedeztek fel a tudósok. Ez egy hírvívő rendszer, amely felelős a szervezet válaszadásáért és az egyensúlyáért. Hogyha ez a rendszerünk jól működik, jól meg van táplálva, akkor számos biológiai folyamat egyszerűen tökéletesen zajlik az emberben, ahogyan kell is, hogy zajlódjon. No, mi az, ami esetleg megállíthatja ezt? Tehát alapvetően, ha valaki túl stresszes, akkor nem fog a szervezete elég endokannabinoidot termelni, mert akadályoztatva van ebben. Ezen túl egyébként ugye az endokannabinoid rendszer, ami fölveszi a jelet, azok ugye vannak bizonyos receptorok, és ezek a receptorok, hogyha maguk is gyengébbek, akkor már nem tudják jól felvenni a jelet. Tehát nem csak arról van szó, hogy a kannabinoid rendszerünket kívülről meg tudjuk támogatni, a kendernövény bizonyos részeivel, kimondottan a virágzatból származó CBD-vel, nem csak ennyiről van itt szó, hanem magukat a receptorokat is jó erőbe tudjuk hozni ezzel a bizonyos CBD tartalmú
kiváló termékkel. Tehát, hogyha azt akarjuk, hogy minél inkább jól működjünk, akkor érdemes kívülről is bevinni, és támogatni a mi saját endokannabinoid rendszerünket. Nos, miben segíthet a CBD? Nagyon-nagyon széles az a lista, nagyon nagy a lista, hogy mi mindenben. Én most ide néhány dolgot vettem ki, ami leginkább a gyermekeknek segíthet. Nos, gyulladáscsökkentés, fájdalomcsillapító. Jól tudjuk, hogyha a gyermeknek fájdalma van, hogyha gyulladás van, fáj a torka, stb., akkor azért nehezen viseli. Mi szülők meg azt viseljük nehezen, hogyha a gyermekünk nincs jól. Tehát egy egészen könnyed megoldás az, hogyha néhány csepp CBD olaj, vagy más formátumban, de néhány kis mennyiségű ilyen CBD tartalmú termékkel tudunk segíteni, például abban, hogy hamarabb csökkenjen a gyulladás, illetve hogy mielőbb múljon a fájdalomérzet. Antibakteriális és antivirális hatása is van. Na most az antibakteriálisról szerintem már többen és többet is hallottunk, úgy működik, mint bármi egyébként, ami antibakteriális, viszont az antivirális az szerintem most egy picit talán érdekesebb, mint hogy ebben a vírusos helyzetben vagyunk. Elnézést, na nézzük meg, hogy mire jutottak itt a kutatók. A világ különböző pontjain különböző kutatócsoportok kezdték el dolgozni azon, hogy nézzük meg, mit hozhat a CBD egy vírusos helyzetben. Konkrétan tesztelték a COVID-19-re is. A következő eredmények születtek. Kanadai tudósok arra jutottak, azt a példát hozták, hogy ha elképzeljük a sejtet úgy, mint egy nagy épületet, amikor az épülethez közeledik egy bizonyos dolog, mondjuk ez esetben ez a vírus, akkor úgy lássuk, mintha az épület ablakainak és ajtainak 70%-a hirtelen becsukódnak. Tehát arról van szó, hogy bár a vírus be fog lépni, de mindössze csak 30%-nyi helyen tud belépni. Azaz sokkal könnyebb lesz maga a betegség lefolyása, sokkal egyszerűbb lesz, rövidebb lesz, és alig ha kell számolnunk a szövődményekkel. Nem arról van szó, hogy nem lesz beteg, nem kapja el, semmi nem történik, viszont sokkal egyszerűbb, mondhatni, szelidebb lesz az egész betegség. No, ezt találták az egyik kutatócsoport. Mások más módszerekkel ugyanarra jutottak, hogy maga a CBD igen hatásos a vírusok ellen általában, és különösen most, hiszen ebben az időszakban vagyunk, a COVID vírusra is ez kimondható. Tehát aki szedi előzőleg, azelőtt, hogy megbetegedne, már föl tudja készíteni az immunrendszerét arra, hogyha esetleg találkozik ezzel a vírussal, akkor sokkal könnyedébben kezelje, és felkészülten fogadja. Itt engedjétek meg, hogy megjegyezzem még, hogy én úgy gondolom, mint ahogyan azt hiszem, nem vagyok ezzel egyedül, hogy mi szinte mindnyájan találkozhatunk már ezzel a vírussal, hiszen tömegközlekedünk, emberek közé járunk, nagyon sok ma már a betegszám, tehát vélhetőleg mindenki találkozott már ezzel, mint ahogyan az előző példában például találkoztunk a herpes vírussal is, és akkor mi történik? Hiszen semmi. Ha az immunrendszerünk megfelelő, erős, akkor tulajdonképpen csak találkoztunk vele. A gond akkor van, hogyha az immunrendszer állapota egy kicsikét meggyengül, mert akkor könnyedén előfordulhat, hogy jobban betalál az a vírus, és csak ugyan megjelenik a tünet, a megbetegedés. No, mit tud még a CBD? Görcsoldó hatása van, ezt kisgyerekeknél különösen tudjuk, amikor a pocifáj az milyen súlyos, hogy csak semmi más görcsre ne gondoljunk. Neuroprotektív, antidepresszáns. Most azt gondolnánk, hogy egy gyerek az nem is depressziós, hát mi ez itt? Nem is egyértelműen erre gondolunk, de az idegrendszert védeni, és különben is fölkészíteni, akár az idegrendszert is bármiféle eltérésre, ami a jövőben is akár megtörténhet, az szerintem nagyon helyén való. Hány ingert hányást csökkent? No, ez is elég gyakran előfordul gyermekeknél, tehát ilyen szempontból is nagyon jó segítség, hogyha van CBD.
Elősegíti az új agysejtek képződését. Hát ez természetes. Igen fontos egy gyermek esetében, hiszen folyamatosan fejlődnek ők minden szinten, és ugye az agysejtek fejlődése és képződése is igen fontos. Segíti a csontképződést, ugye a növekedés idején, tehát az is megtörténik, hogy csonttörés van, és akkor is igen nagy segítség lehet. Gátolja a daganatos sejtek növekedését. Nos, mindjárt reméljük, hogy gyerekek esetében ilyenről soha nem kell hírt hallanunk, azonban azt is tudjuk, hogy sajnos igen, csak előfordul gyermekek körében, és ez a súlyos betegség, no, akkor abban az esetben is segítséget nyújthat. Erre is igen sok kutatócsoport készített már különféle tanulmányokat, és hát nagyon, nagyon jó eredmények születnek. És hát összességében mondhatjuk, hogy erősíti az immunrendszert a CBD. No, egy pillanat. Igen. Na most én hoztam egy ilyen nagyon egyszerű kis terméket, amiről már biztosan sokan tudtok, hogy sokan láttátok, akár meg is kóstoltátok, hiszen gumicukrot mostanában sokfelé lehet kapni, és hál' Istennek ezek már nagyon-nagyon elfogadott termékek. Itt nekünk van egy kiváló gumicukor termékünk, több ízben van, hiszen látjátok is ugye, hogy különböző színek vannak, ez a gyerekeknek azért szimpatikus szokott lenni. Egy ilyen gumicukorban egy gyermekadagnyi CBD van, összesen 450 mg van az egészben, tehát ez egy ilyen gyermekadag, gyermekeknek szánt formula. No, pillanat. Itt vagyunk, egy kicsit megtifál néha engem, és nem úgy lép, ahogyan én szeretném. Visszalépik. Igen, vitaminok, ásványi anyagok, nyomelemek. Nos, ugye azt mindenki jól tudja, hogy a vitaminok azok elengedhetetlenek, szükségesek ahhoz, hogy mi jó egészségben legyünk. A kiegyensúlyozott egészséges működéshez egész egyszerűen kellenek, szükségünk van a vitaminokra. Ugyanígy az ásványi anyagokra és a nyomelemekre is. Régóta tudjuk, hogy ma már az élelmiszerek tápértéke nem olyan, mint valaha. Egyszerűen, ha megnézzük, hogy mondjuk 50 évvel ezelőtt mit tartalmazott például a sóska, és megnézzük, hogy ma mit tartalmaz, akkor ott már jelentősek az eltérések. Szinte ezt minden növényre és gyümölcsre elmondhatjuk, tehát ma már egész egyszerűen beláttuk, hogy az, hogy kiválóan, egészségesen igyekszünk táplálkozni, úgymond nem elég, kell, hogy vigyünk be kívülről vitaminokat. Na most a vitaminok olyan szerves anyagok, olyan szerves vegyületek, amelyek tehát elengedhetetlenek, például a növekedéshez, vagy az immunrendszer egészséges működéséhez, szövetek regenerációjához. Tehát ebben ma már nincsen semmi rendkívüli hír, szükségünk van, és kívülről be is szoktuk inni a vitaminokat. Most az, hogy milyen vitamint választunk, az viszont már nem mindegy. Ehhez egyébként érdemes szakember tanácsát kérni, azonban van néhány vitamin, amit mondhatni, hogy egy házi patikából is nyugodtan használhatunk, és adhatunk a gyermekeinknek. Erre egy kicsit később mindjárt ki is térünk részletesebben. Most itt vannak még az ásványi anyagok, amik azonban kémiai elemek, amelyek hát ezek nélkül szintén nem nagyon tudjuk elképzelni az egészséges életet. Tehát a vitamin egészségünkre gyakorolt jótékony hatása nem tud érvényesülni, hogyha nincsenek ásványi anyagok is a szervezetünkben. Megkülönböztetünk azonban még ezentúl makro- és mikroelemeket, amit gyakorlatilag nyomelemeknek hívunk, hiszen csak nyomokban fordulnak elő a szervezetben, ezzel együtt azonban nagyon fontosak, hiszen az anyagcseréhez is nélkülözhetetlenek. Nos, ennyi kis áttekintés után ugorjunk egy másik, egy különleges termékcsaládra. Ezek a mikronizált hatóanyagú sprék. Ezekben a sprékben hát természetesen vannak vitaminok és minden egyéb összetevő is, de mi teszi ezeket olyan különlegessé? Aki látott már ilyen terméket, az tudja, hogy az igen picike, tehát valóban egy kis mennyiség. Akkor hogy lehet, hogy mégis ilyen nagy a hatás, ilyen nagy benne maga az anyag, ami a segítségünkre van. Most azért, mert mikronizált hatóanyagú termékekről beszélünk, tehát a milliméter
átszapják, mondhatni, földarabolják ezred részre, vagy talán attól is még kisebbre, és így megnő a felület. Most, ha megnő a felület, akkor ugye sokkal több kémiai, biológiai reakció megy végbe, azaz olyan, mintha megsokszoroztuk volna magát a hatóanyagot. Azon kívül ez abban is csodás, ez a termék, hogy ez egy spré. Tehát amikor azt mondja a gyermekünk, hogy nem akarom bevenni a kapszulát, a ilyen-olyan formájú vitamint, nem tudom még lenyelni, kicsike vagyok, nem szeretem a tablettákat, nem jó ízű, és stb., akkor nyugodtan előkaphatunk egy ilyen sprét, hisz egyrészt nagyon egyszerű, bárhová magunkkal vihetjük, másrészt ezek egyébként jó ízűek, és mindössze csak arra van szükség, hogy kinyissa a kis száját, és mi belesprézzünk, tehát igen egyszerű a használata. Mit tartalmaz itt ez az első, ez az, az Ultra C, nagyon egyszerűen C-vitamin tartalmaz, cinket, és picike ízesítőt, édesítőszert. Ezt igazából bármilyen életkorban adhatjuk a gyermekünknek, támogatja az immunrendszer működését, hiszen Szent Györgyi Albert óta tudjuk, hogy a C-vitamin mennyire nélkülözhetetlen. Segíti egyébként a sejtmetabolizmust, és hát energiát ad. Én nem tudom, kipróbáltátok-e már ezt, hogyha kicsit el vagytok fáradva, megisztok egy jó kis C-vitamint valamilyen formában bevisztek a szervezetbe, és csak ugyan érezni lehet, hogy aha, itt az energia. Tehát egész hamar már érezni, hogy van egy pozitív hatás. Na most ennél a spré terméknél, ami kiváló, hogy itt aztán az egész hamar, az még hamarabb van, hiszen a nyálkahártyánál szívódik föl. Tehát ezeknek a termékeknek, ami még a csodája, hogy ugye nem az emésztőrendszeren szívódik föl. Tehát ha éppen valami oknál fogva az emésztőrendszer most nem működne tökéletesen, akkor ezzel nincsen semmi gond, mert így is föl fog szívódni a nyálkahártyán át. Nos, van egy következő termék itt, már mutatom is, ez pedig a PEAK. A PEAK egy nagyon összetett termék, sokkal több hatóanyag van benne, van például benne ez a szarvasagancs bársony, biztosan erről már többen hallottatok, ez egy rendkívüli termék, ami eddig itt nem nagyon volt ismert, nagyon erős immunfokozó, azon kívül van benne még néhány bogyó, látjátok, goji bogyó, akálybogyó, stb., ami a fontos, hogy az egész egyben egy olyan összhangot teremt, ami igen gyorsan segít az immunrendszer erősödésében, illetve erősen is tartani, tehát segít erősen tartani is az immunrendszer. Úgyhogy ezért igen tudom ajánlani. És tovább ez is nagyon jó ízű, úgyhogy könnyen elfogadják a gyerekek. No, a következő a Shield. Ez szintén egy fantasztikus termék. Ugye egy gyermeknek ahhoz, hogy a csontjai, a fogazata egészséges legyen, az biztos, hogy kálciumra van szüksége, de milyen kálciumra? Nagyon sokféle kálciummal találkozni, ez egy kiváló korallkálciumot tartalmazó termék. Tehát egyrészt nagyon jó minőség, másrészt maga a típusa egy könnyen felszívódó korallkálcium tehát, és plusz mivel sprében fogja megkapni a gyermek, így biztosak lehetünk benne, hogy gyakorlatilag 95-98, bátran mondhatnánk akár azt is, hogy a 100%-a föl fog szívódni a szárnyárkahártyán át, és hamar beépül. Nos, a következő termék, amit én ajánlanék, az a Brain termékünk. Ez természetesen már a nagyobb gyermekeknek, akik esetleg már ugye a tanulással vannak elfoglalva, és akár mi szülők azt tapasztaljuk, hogy valamilyen oknál fogva most nem olyan nagyszerűek az eredmények, most nem olyan könnyen megy a tanulás, van valami, talán nem is tudjuk, hogy mi, de valamiért kellene egy kis segítség. Most erre én nagyon szívesen ajánlom ezt a Brain Spray, ami alapvetően B-vitaminokat tartalmaz, tehát ez az elsődleges mondhatni, és igazán segíti a kognitív funkciókat, tehát jobban fog tanulni, jobban tud koncentrálni az a gyermek, és azzal együtt egyébként egy kis nyugalmat is hoz. Tehát ha látjuk, hogy van egy kis túl stressz, egy kis túl izgalom az iskola, vagy a számonkérés miatt, akkor például ez egy olyan termék, ami kiválóan segíthet ebben az időszakban a gyermeknek. Nos, én alapvetően ennyit gondoltam mára, ez egy nagyon általános, éppen csak ízelítő volt, én úgy gondolom,
remélem, hogy ezzel együtt tudtam segíteni így a szülőknek, hogy milyen termékekhez nyúlhatnak, amilyen nagyon könnyen elérhető, ugyanakkor nagyon minőségi termékek, és ami a gyerekeknek a mai kor kihívásaihoz megfelelő lehet. Én azzal zárnám ezt a mai néhány percet, hogy én úgy gondolom, hogyha bennünk szülőkben megvan az ősbizalom, ami tudjuk, hogy bár ez egy ilyen nagyon különleges időszak, amit élünk, de tudjuk, hogy mi egy család vagyunk, mi szeretjük a gyermekünket, minket is annak idején szerettek, és általában minden jóra fog fordulni, és nekem ehhez vannak kiváló eszközeim, nem kell, hogy féljek attól, hogy megbetegszik az a gyermek, mert hiszen tudom, hogy mivel tudom erősen tartani az immunrendszerét, illetve ha már megbetegedett, akkor szintén tudom, hogy mi az, amivel még én, mint szülő segíthetek, természetesen szakemberhez fogom vinni azt a gyermeket, hogyha betegségről van szó, de ezzel együtt, ha van egy biztonságom, akkor szerintem ezt átérzi a gyermek is, és talán ő is nyugodtabb, boldogabb és kiegyensúlyozottabb lesz, és mindez az ő immunrendszerét is erősíti. Köszönöm szépen a figyelmet, és remélem, hogy egy néhány kellemes pillanatot töltöttünk ilyen módon együtt.